Welcome to the Daily Guidance Meditation Podcast with the Realized Master. These meditation talks were recorded during intensive spiritual retreats with Master Sirio. Therefore, they might contain some specific teachings and wisdom for life to be taken into consideration. Each recording begins with a mantra to bring you into a favorable condition for the inner journey. This initial mantra is followed by a brief talk in which the process of meditation is explained to you. After the talk, keep meditating at least for 15 minutes, and if you like it, continue, increasing the time by and by as you proceed. So now you are left with nothing else to do but close your eyes, relax, listen, and let meditation happen. Friends, wandering from door to door, I have become mad. Ó barátaim, ajtóról ajtóra vándorolva őrültté váltam. I found no of the heart. Sehol sem találtam a szív ismerőjére. Now I found my husband.
Most megtaláltam a férjemet. The treasure of the Shabd, A Shabd kincsét, the support of my heart. a szívem támaszát. So this is what Saint Ajay tells us. Hát ez az, amiről itt Szent Ajay beszél nekünk. About how in his life, in the quest for truth, he knocked at every door. Ahogyan ő az ő életében, az igazság után való kutatásban végigkopogtatott minden ajtót, And he went to see so many gurus, so many sadhus. és elment, hogy találkozzon oly sok szádúval és számival, And here and there he picked up some things. és itt-ott felszedett valamit, He made a lot of experience for himself. és rengeteg dolgot megtapasztalta maga számára, And he gathered a lot of personal knowledge about several paths. és így hát nagy személyes tudást gyűjtött össze sokféle ösvényről. He did many very hard tapas or austerities. Nagyon sok kemény zarándoklatot végzett, But all of these, after nearly 40 years of his life, didn't give him any real peace, any real realization. de az életének közel 40 évében ezek nem vezettek valódi megvalósításhoz, nem adtak neki békét. Then in 1967, when he was already over 40, És 1967 körül, amikor már közel 40 éves volt, he had the good luck of meeting Satsang. megkapta a jó szerencsét, hogy találkozzon a mesterével, And with Master Kripal, he really had this real spiritual awakening and spiritual enlightenment. és Kirpál mesterrel megkapta ezt a valódi spirituális megvilágosodást. So out of this madness of moving around here and there, which he gathered, És így hát ebből az őrületből, ahogy járt körbe, eventually he found this peace at the holy feet of Sadguru Kripal. hát végül megtalálta a szent békét Kirpál mester lábainál, And there he really fell in love with this master. és igazán szerelembe esett ezzel a mesterrel. He fell so much in love with him that he really lost somehow his reason. Olyan nagyon szeretetbe esett vele, hogy elvesztette a józanságot, He really lost kind of his rational mind. hogy szinte elvesztette a racionális elméjét, And he was really able to obey him, really giving up everything, és képes volt úgy engedelmeskedni, hogy mindent feladott, giving up his properties, giving up his reputation, giving up his friends. képes volt feladni a tulajdonait, a megbecsültségét, a barátait, Giving up and not caring about the opinion of his family, és feladni, és nem törődni a családja véleményével, so much that they really became very upset at him. olyannyira, hogy a családja igazán csalódottá vált miatta, Because he had quite a property and he was not married. And I think all his family wanted to inherit his property. mert hogy nagy vagyona volt, és nem volt házas, és úgy gondolom, hogy a családtagjai mind az ő vagyonát is akarták. But he just gave it up and they became so upset with it. De egyszerűen csak feladta ezt a vagyont, és ezáltal oly dühössekké váltak. So much that they thought he really had gone mad.
Olyannyira, hogy azt gondolták, tényleg megőrült. Because after meeting Master Kirpal, he did nothing but meditating. Mert miután találkozott Kirpálmesterrel, nem tett semmi más, csak meditált. So from one side he left his property, his reputation, his friends. From the other side he was just sitting in meditation most of the time. Tehát az egyik oldalról feladta a vagyonát, a barátait, mindenét, és a másik oldalról pedig csak nem tett semmit, csak ült és meditált. So some members of his family, they went to him and they said, we want to take you to Amritsar because you've gone mad and you have to get the electroshocks. You have to go to a mental hospital. Olyannyira őrültnek tartották a családtagjai, hogy elmentek hozzá és kórházba akarták vinni. Mondták, hogy az őrültek házában a helye, és elektrosokk kezelésre van szüksége. And he said, yes, it's true, I've gone mad in the love of my master, but you know what it is? If you want to get the electroshocks, you just go and get them yourself, so I don't need them. És azt felelte nekik, hogy igen, igazatok van, én tényleg megőrültem a mesterem szeretetében, de hogyha elektrosokra van szükség, akkor menjetek és csináltassatok meg magatoknak, mert nekem nem kell. So then he did really a lot of meditation. He from 1977 onwards, he spent most of his time in seclusion with not many people around, but before he was very famous and he had many people around himself. 1977-től kezdve elszigeteltségben élt, nem sok ember vette körül, és rengeteget meditált, még előtte ismert volt, híres volt, és mindig sokan voltak körülötte. And especially from 1972, from 1974, he went through very intense meditation retreat for 2 years. És különösen 1972 és 74 között nagyon intenzív meditációs perióduson ment keresztül. So, that was his life after meeting Master Kirpal. Tehát ez volt az élete, miután találkozott Kirpálmesterrel. And he really took Master Kirpal as his everything. És ő tényleg úgy vette Kirpálmestert, mint az ő mindenét. So much so that being married, he took his master to be his husband. Olyannyira, hogy mivel még nem volt házas sem, ezért még úgy tekintett Kirpálmestere, mintha a férje lett volna. And he used to say that Master gave him a ring even and married him to himself. És még azt is mondta, hogy Mester gyűrűt adott neki, és ő maga házasította össze magát vele. And he was always carrying this ring all his life. I always saw him with this ring. És ezt a gyűrűt mindig magával hordta, egész életében mindig ebben a gyűrűben láttam. So that's why he says, yeah, now I found my husband, because he really took him that way. És ezért írja itt ezt, hogy most már megvan a férjem, mert ő tényleg így tekintett rá. The support of my heart, the treasure of Shabd. A szívem támasza, a Shabd kincse. So it was really a very good, excellent example of what a lover is supposed to be. Tehát ő igazán kiváló példája volt annak, hogy egy szeretőnek milyennek kellene lennie, aki szeretettel van. Somebody who really loves very deeply his master. Valaki, aki igazán nagyon mélyen szereti az ő mesterét. And somebody who has really given up his life to his master. Valaki olyan, aki tényleg feladta az életét a mesteréért. If you have to give up a small thing, we think so much about giving that up. But he gave up so much for his master. Ha nekünk valami apró dolgot fel kell adnunk, akkor olyan sokat gondolkozunk rajta. And still he never missed anything because his master took always excellent care of his needs. De ő maga, Jay, oly sok mindent feladott, és soha nem szenvedett semmiben szükséget. A mester mindig gondját viselte mindennel. And he really glorified his name. És ő valóban megdicsőítette a mester nevét. And this unknown person who used to live in this very remote part of India, in this Thar desert of Rajasthan. És ez a személy, aki ebben a nagyon elhagyatott részében élt a rajasztáni Thar sivatagnak. He was made to become so famous in the world and travel to many countries and give satsang to so many people.
oly sok országba utazott, és oly sok embernek adott szatszangot. And give initiation to so many people. És oly sok embernek adott beavatást. And really build up the spiritual life of so many people. És felépítette nagyon sok ember spirituális életét. And the most amazing thing about him was that being so unlettered somehow, so unlearned, he was meant and destined to go and teach to the Westerners who are so knowledgeable. És hogy az egészben az érdekes, hogy ő maga olyan tanulatlan volt, nem volt olvasott ember, és mégis valahogy a végzete, a sorsa arra hívatta őt, hogy a nyugatiakat tanítsa, akik olyan nagy tudásúak. But he never felt an ease. He always had the wise word. He always had the wise satsang for anybody, for everybody. De soha nem érezte magát kellemetlenül. Mindig megvoltak a bölcs szavai, mindig bölcs szatszangokat tudott mindenkinek adni. Because his words always ring a bell. Mert az ő szavai mindig megszólaltattak egy csengettyűt. And he really had the capacity to shake the listeners. És megvolt benne az a képesség, hogy megrázza a hallgatóságát. He often used very, very interesting stories to bring up his points. És gyakran alkalmazott nagyon érdekes történeteket, hogy kimutassa, amit mondani akart. He is very, how to say, very big example to impress the mind. Ő nagyon nagy példája annak, hogy benyomást tegyünk a tudatra. Sometimes he will tell very absurd stories, Néha nagyon abszurd történeteket is mondott, which really didn't have any logic, melyben semmi logika nem volt, but they were meant to shake us somehow. de arra voltak hivatottak, hogy megrázzanak bennünket. And it was always anyway very interesting listening to him. És mindig nagyon érdekes volt hallgatni őt. And he was always very charged up with satsang. He was always very full of this sharp power, non-power. És az ő szatszangi mindig nagy töltöttséggel rendelkeztek, mindig ott volt ez a námerő, sábderő. And for those who loved him, it was always such a fascinating something watching giving satsang. És azok számára, akik szerették őt, olyan örömteli dolog volt figyelni őt, ahogy szatszangot tart. Sometimes his stories were very funny and made us laugh a lot. Néha a történetei nagyon viccesek voltak, és sokat nevettünk rajta. Sometimes his stories were like a knife that cut our intestines. Néha a történetei olyanok voltak, mint egy kés, ami elvágta a zsigereinket. So altogether it was very interesting. De összességében véve nagyon érdekes volt. And he was always such a good example. És olyan jó példa volt mindig. He was always very strong, És ő mindig nagyon erős volt, very holy, nagyon szent, and very wise. és nagyon bölcs. He had his own life, he had his own understanding of life. Megvolt a maga élete, és a maga felfogása az életről. It was a very tough life somehow. Az ő élete valahogy nagyon kemény volt. Because he chose the hard path of the unmarried person, Mert ő a házasulatlan ember kemény útját választotta, of the single person. az egyedülálló emberét. But he had many children and many daughters. De rengeteg gyereke volt, rengeteg lányai. He had many children that really loved him very dearly. Rengeteg spirituális gyermeke volt, akik olyan nagyon szerették őt. And he had those people around him that were really his family. És ott voltak körülötte azok az emberek, akik valójában a családja voltak.
tényleg a családja voltak. And he had some of his daughters who were really so much in love with him and whom he loved so much. És megvoltak az ő lányai, akik olyan nagyon szerették őt, és akiket ő is olyan nagyon szeretett. Especially Gulmar's wife, whose name was, or is, Balwant or Banti. Különösen Gurmár felesége, akinek a neve, amit mondott, az volt. And she was really his very, very dear daughter and very, very dear disciple. És ez a hölgy, ez nagyon-nagyon kedves lánya volt neki, nagyon-nagyon kedves tanítványa. And also one of Papu's sisters, Bimbi he is her name. She was also his very dear beloved. És Papu egyik testvére is, Bimbi, ő is nagyon kedves volt neki. Besides these, there were many others who were so much in love with him and that he so much loved. És ő mellettük voltak még mások is, akik olyan nagyon szerették őt, és akiket ő is nagyon szeretett. Of any gender, males or females, we were all so much in love with him. És minden nemből, férfiak és nők egyaránt, mi nagyon-nagyon szerettük őt, nagyon nagy szeretetben, szerelemben voltunk vele. And he so much loved all of us. És ő annyira szeretett mindannyiunkat. So, his greatest example was his very, very intense meditation. Az ő hatalmas példája a rendkívül intenzív meditációja volt. It was his incredible yearning for God. És az ő hihetetlen vágyódása Isten iránt. And his extreme love for his master. És a mestere iránt érzett extrém szeretete. So from him we learned these things, doing the meditation, singing the bhajans, having his darshan. Hát tőle ezeket a dolgokat tanultuk meg, meditálni, darsant kapni, énekelni a bhajanokat. And doing this of the sangha. És a sangat széváját végezni. So, by following his example, let's try to go into this meditation the best we can. Tehát követve az ő példáját, merüljünk ebbe a meditációba a legjobb módon, ahogy csak tudunk. Let's try to fully withdraw from all outside and really gather ourselves completely in the center. Vonuljunk vissza teljesen kívülről, és összpontosítsunk a középpontban. And steadily keep looking, patiently looking in the center. És különösképpen türelmesen tekintsünk a középpontba. At the same time, we want to continuously repeat the mantra. És emellett folyamatosan ismételni akarjuk a mantrát. Because we really want to try our best not to think of anything else. Mert tényleg a legjobbat akarjuk kihozni magunkból, és nem akarunk semmi másra gondolni. And moreover, we very humbly pray our beloved Sadgurus to help us and bless us. És ezen túl alázatosan imádkozunk szeretett Sadguruinknak, hogy legyenek kegyelmesek és áldjanak meg bennünket.